Point and clip. Point and clip. Sziasztok! Üdv újra itt a Point and Clipben, én Dudás Barbara vagyok, a téma pedig továbbra is a videójátékok és a filmek kapcsolata. Ha van véleményed a témával kapcsolatosan, akkor írd ki magad a komment szekcióban a videó alatt, és akkor kezdjünk is bele! A legutóbbi alkalommal már beharangoztam, hogy a mai alkalommal egy Witcher fan kisfilm összeállítást szeretnék elhozni nektek, illetve hát egy top 5-öt állítottam össze. Ezek közül a legelső, amit szeretnék bemutatni, az általam megjelölt 5. helyezett, ő lenne a Blaviken mészárosa. 5. A Blaviken mészárosa. A Blaviken mészárosa egy Rune Crime Larsen. Rune Crime Larsen. A Blaviken mészárosa egy Rune Crime Larsen névre hallgató dán úriember alkotása, amely egy Sapkowski novellának a kisebbik gonosz, avagy ha úgy tetszik, Lesser Evil eseményeit dolgozza fel. A kisfilm szerintem feleslegesen hosszúra nyújtott cselekményt mesél el, ami nagyon érződik az amatőr megközelítés, de mindenképpen említésre méltó. A film rengeteg statisztával dolgozott, ami abszolút hozzáadott a tér és az idő autentikusságához, csak aztán megjelentek a főszereplők sajnos. A főszerepben lévő, kopaszodó, copos Geralt, aki maga az alkotó, Rune Crime Larsen egyébként, sajnos nagyon elidegenítő volt számomra, nem is beszélve a színészi teljesítményéről, elég volt csak megszólalnia és igazából föligért a szám már, mint így rossz értelemben. You can't force that egocentric bastard out of his tower. He doesn't care about his duty as protector of this city. Szerintem kifejezetten túljátszotta a szerepet. Mellesleg Geralt, mióta ijed meg ennyire? Ismétlem, ennyire? Ennyire? Egy késtől! Ó, Istenem, és azok a párbeszédek! No, there aren't that many people in the market today. It's still early in the morning, Cyril. Don't worry. They'll come. Yeah, smoke. Yes, my axe is itching to cleave some innocent heads. Miért várnák meg, hogy felébredjenek, ha gyilkolni akarnak? A film egyébként kreatívan ötvözte a videójáték animált világát a valósággal, a harcjelenetek viszont ugyancsak nagyon amatőrök voltak. Mindezek ellenére szerintem szórakoztató kisfilm, szóval, hogyha van fölösleges 12 percetek, akkor mindenképpen érdemes rászánni egy kis időt. 4. Witcher 3 trailer remake. A Witcher 3-hoz híresen jó minőségű cinematic trailerek készültek, amelyek a rajongói bázist is megihlették. Ennek gyümölcse volt a 4. helyezettünk is, ami gyakorlatilag az egyik leghíresebb ilyen trailert remékelte élőszereplőkkel. A fanfilm készítője Flying Gentleman névre hallgat, nem igazán találtam másik alkotói megnevezést, úgyhogy maradjunk a Flying Gentlemannél. Ami az eredeti trailer hangsávját felhasználva igyekezett hű lenni alapanyagához, az eredmény pedig mindenképpen említésre méltó. Ami nekem hiányzott, az Geralt mutáns szeme természetesen, plusz a harcjelenet is hagyott kívánnivalót maga után, tipikus borzasztó hollywoodos rángatózást láthattunk, miközben a főszereplőnk érezhetően mackó módon magott ellenfelei között. Minden hibáját azonban amatőr produkció lévén meg tudom érteni. Oké. Minden hibáját azonban amatőr produkció lévén meg tudom érteni. Az ötletért egyébként jár a pont, csekkoljátok le ti is. 3. A fiktív teaser. A 3. helyezettünk gyakorlatilag egy fiktív Witcher filmhez készített teaser lenne, ami hangulatában, minőségében abszolút megfelel az elvárásoknak. Az Alvernia Studios által készített röpke 1 perces kisfilmen az igényesség mindenképpen látszik, a kameramozgások, hangok, beltérdizájn mind abszolút autentikusnak érződik. A kisfilm gyönyörűen ötvözi az élőszereplős elemeket az animációval, ha az eddigi 2 fan kisfilm nem is győzött meg, ezt mindenképpen látnod kell. 2. A First Hunt. A 2. helyezettünk a First Hunt címet kapott félprofi alkotás, amelyben Geralt első nagy csatáját nézhetjük végig.
A film színészei, a kameramozgás, a harc koreográfiája, a kosztümök mind kimagasló minőséget képviselnek a korábban sorra vett fanfilmekhez képest, és végre az animáció sem volt teljesen elidegenítő, a szárny, azaz jelhasználat megvalósítása szerintem például szuper jól nézett ki. Az IMDb információi szerint a 38 Film Productions felelős a film kivitelezéséért, a teljes vállalkozás pedig körülbelül $4000 emésztett fel. A Gerátot alakító színész James Edwards egyébként visszatérő alakja a First Handhoz hasonló rövid filmeknek, szóval rutinosan forgatta már a kardot korábbi tapasztalatai alapján. A film egyébként egy látványos grafikus animációval indult, amely kezdés abszolút megalapozta a játékok világából már jól ismert mesélős atmoszférát. Amiben én bele tudnék kötni, az a Wraith lábának mutatása lenne, picit az kizökkentett, hiszen mi, Witcher fanok, jól ismerjük a Wraithek tulajdonságait, és ezek a szellemszerű lények általában nem lábban végződnek, de javítsatok ki, a tévedek. Amúgy ettől eltekintve a kisfilm teljesen a helyén volt, és tökre élvezhető. Ha a többit nem is, ezt mindenképpen érdemes megnéznetek, nekem nagyon tetszett. Első helyezett. Az igazi Witcher. Ugyan melyik másik fankisfilm érdemelné meg az első helyet, ha nem a MOL Cosplay-jel dolgozó röpke 4 percben kifejtett sztori. Nem vagyok elfogult, nem a leghíresebb Geralt imitátor miatt volt annyira kiemelkedő ez a fanfilm, hogy megnyerni az első helyet, ennél sokkal több rétegű a dolog. A játékból átemelt zenék rögtön megalapozták a hangulatot, de ugyanilyen fontos szerepe volt a kosztümöknek, sminknek, vágásnak, kameramozgásnak, úgy egyáltalán mindennek. Tetszett, hogy a karakterek ebben a kisfilmben valódi interakcióra léptek egymással, volt helye a humornak, de az izgalomnak is. A játékból jól ismert harci mozgásmintákat is viszont láthattuk benne, érezhető volt például az egykezes fast attack és a kétkezes strong attack közti különbség. Ha az író Sapkowskit nem is, de bennünket játékosokat nagyon is jól céloztak meg ezek az apró elemek. Az art animációja és filmes megvalósítása is kreatív és látványos volt, nehéz rosszat mondanom erről az adaptációról. Az egyetlen negatívum talán Trish haja lenne, valahogy számomra nem volt az igazi, de szerintem a hímnemű nézőknek fogalmuk sincs, miről beszélek, szóval ezt a részt igazából hagyhatjuk is. A harcjelenetek tök pörgősek voltak, nem az a hollywoodos közeli kamerás rázkódással igyekeztek megoldani őket, hanem teljes látványos koreográfiával, egész alakos snittekkel. Nézzétek meg, csak nézzétek meg, hát nem gyönyörű? A kisfilm egyik legnagyobb erőssége összességében az, hogy nem vállaltak be olyat az alkotók, amit nem tudtak elfogadhatóan megvalósítani, szóval részemről teljes tisztelet az irányukba. Tessék csak megnézni, linkek a videó alatt. Na jó, akkor így mára ennyi fért bele. Nem értetek egyet a listával? Esetleg valamit kihagytam volna? Hagyjátok a véleményeteket a videó alatt, ha pedig tetszett, amit láttatok, akkor tudjátok, subscribe vagy thumbs up. Én Dudas Barbara voltam, remélem még találkozunk. Jaj, nem. Ezt még mindenképp láttatok kell.